Egy nagyon aranyos pandát fogunk rajzolni, meg festeni. Úgy fogjuk csinálni, hogy először megrajzolsz egy fagyi gombócot. Ó, nem sikerült elsőre. Mit csináljak? Kiradírozzam. Még szerencsé, hogy nem véstem bele. Megcsinálom, olyan, mint hogyha a fagyi gombócon lenne 2 csoki darabka. Ez véletlen lecsúszott. Nem is lett jó. És itt már egy kicsit belenyaltál a fagyiba, egy laposra nyaltad. Na nézzük csak, hogy lehet úgy rajzolni, hogyha nem tetszik először a rajzunk. Még szerencse, hogy ezeket a körvonalakat halványan csináltam, és ezek a körvonalak viszont nekem jó kis segítségnek lesznek itt a rajzomba, és azt tudom csinálni, hogy a jó vonalakat kierősítem, a rossz vonalakat meg majd, ha akarom, kiradírozom, de van, amikor nem is zavarnak a rossz vonalak. Cuki kis panda lesz, nézd csak! Itt lesz az orra, ilyen piskóta orra lesz. Nem lett szép. Mit csináljak? Megint elrontottam. Na nem baj, most ő egy ilyen panda lesz. Itt lesz, tudod, ilyen foltos a szemecskéje. 2 kis folt itt lesz. De cuki. Mosolyogjon. Itt. Vagy lehet, hogy a virágokat nézi, meg nagyon szereti a leveleket is. Így, arra fölfelé fog majd nézni. Itt lesz majd ilyen faág. Itt a popsia, pici popsia. Olyan, mint hogyha egy kis kiflit rajzolnék ide. Itt az egyik lábacskája. Itt a másik lábacskája. Így, ide kötöm. Oké, így összerakja a lábacskáit. Na, kész. Ennyi. Mit szólsz? Na most fogom és kifestem jó kis fekete festékkel. Jól befeketítem az ecsetet, picit a fölösleges vizet lehúzom róla, és itt fogom egészen elől az ecset hegyét. Nézd csak, a keze lesz fekete. Itt óvatosan a szélén ki ne fussak, mert akkor nagyobb keze lesz. Másik keze is, picit belemártom a vízbe újra a festékbe, mert kezd kifogyni nekem a festék. Másik keze, 2 pici aranyos lába. Így, megint belemártom egy kicsit a festékbe az ecsetemet. Itt lesz a másik lábacskája. A füle, itt lassan, szélén nézd, itt fogom egészen elől az ecsetet, és mintha rajzolnám. Így, ecsettel is tudok ám rajzolni, nem csak a ceruzával. Itt lassan, hogy ki ne fussak, mert akkor sokkal nagyobb füle lesz, és azt most nem akarok túl nagy fület neki. Na itt a szemecskéjénél, itt vagy filctollal csináld meg, vagy így éppen az ecset hegyével, jaj Móni, ki ne fuss, vigyázz, létszi, vigyázz. Lassan, még lassabban, még lassabban, még lassabban, ne siess, nem futóverseny. Ezt most magamnak mondtam, mert én is mindig sietek. Mindig valahova sietni akarok. Na most a száját vagy filctollal csinálod meg, vagy ecsettel, de ha ecsettel, akkor ilyen kis szőre legyen, hegyes szőröcskéje az ecsetednek. Na most figyelj, vagy ecsettel megkontúrozom, vagy mutatom, mert vannak filctollak is ám, nagyon jó kis filctollaim vannak, úgyhogy vagy filctollal kikontúrozod, az is jó. Azért megmutatom, milyen, ha filctollal, akkor egy kicsit vékonyabb. Így, hát az is jó. Filctoll is jó. Én most megcsomecsettem, mert én bátor vagyok, és lassan megfestem. Másik oldalon itt egy kicsit a bundája, ilyen szöszmöszös, álla, popsikája, így. Itt a hasikója egy picit látszik. Na figyelj, most ide fogok egy gyönyörű virágzó fát rajzolni. Azt hiszed, hogy nehéz fát rajzolni, de hát csak egy ilyen kacskaringó. Nézd csak, nem is olyan nehéz. Csak így elmegy erre, arra. Ilyen egy fa. Most ilyen lesz, virágozni fog. Merre legyenek még ágai? Erre is? Itt, erre is. Milyen görbe ez az ág. Majd, hogyha mész hazafelé, suliból, figyeld meg a fákat, tényleg görbe az águk. Jobbra, balra, mindenfelé mennek.
Nem jártak ők iskolába? Talán faiskolába? Lehet, hogy jártak. Össze-vissza mocorogtak a faiskolába, igaz? Nem tudták, hogy kell szépen viselkedni, és össze-vissza meggörbült az águk. Nézd csak, de jól néz ki. Igaz? Egyáltalán nem baj, hogy görbe az ága. Az a lényeg, hogy itt lefelé vastag a fának a törzse, fölfelé vékonyodik. Aztán lehet egy picit olyan is, hogy csak a szürkével behúzok ide leveleket. Tudod, ez a bambuszlevél, ilyen hosszúkás, de az lehet ám zöld is. Ide egy bambuszt is festhetek. Így, itt mögötte van, vagy előtte bambusz, tudod? Van, aki most már itt Magyarországon is ültet bambuszt. Nézd csak, pici vékony a levele. Vékony a szára, ide belóg. Ugye milyen szép? Kezdhettem volna ebben is, szerintem ezt nézi ez a pandamaci a bambuszt, igaz? Na hát, de aranyos. Na most jól kimosom az ecsetemet, és bordót fogok használni, bordó színt, és pici virágokat fogok festeni, nézd? Jaj, de ne folyjál! Itt lesz egy, itt lesz egy, itt lesz egy virág, itt csak ilyen pici virág lesz, de ez nem láma az egész virág lesz, hanem ebbe majd én picit lehet, hogy filctollal, van nagyon szép csillámos filctolla, milyen bordó, avval tudtok bele kontúrt húzni, jó? Oda nézd, de jól néz ki. Nagyon jól néz ki. És akkor egy pici barna faág is legyen. Kicsi barnát az ecsetbe raktam. Az meg mondjuk erre jöjjön itt egy másik fa. Ő barna. De ha nem akarod, nem kell barna. Én ide rakok egy ilyen barna ágat. Oké? Na, hozom a filctollat. Különböző színek vannak, mondjuk én most kékkel fogok belerajzolni. Az nagyon fontos, hogy várd meg, hogy megszáradjon, mert vizes felületre a filctollat tönkre teszi, és várjál, ráközelítek neked, hogy lássad, várjál, közelebb rakom a kamerámat, és csak ilyen kacskaringót raksz bele, és akkor olyan, mint hogyha kis virágok lennének. Látod, pár kis virágot beleraksz. Mondjuk ide is, itt is lehet. Így, csak mint egy ilyen csigaspirált. Oké? De ez már csak a csinosítás, ez már amikor díszítem. Jó, mert így is jól néz ki, igaz? Tudod, mit felejtettem el? A maci popsi alá rakok egy kis valami színt, hogy ne úgy a földön, hogy a levegőbe üljön, hanem vagy zöld füvet rakok, vagy egy picit ilyen barnás színt, hogy mint hogyha itt valami kis fűbe ülne ő. Ide ült ebbe a növénybe. És egyébként, ha akarom, csinálhatok neki barátokat is, de azt majd megmutatom egy másik videón, majd csinálok még neked jókat, oké? Na, van egy nagyon klassz pecsételőm, és avval fogom most, úgy fogom aláírni, hogy ezt megpróbálom így ide jó erősen rányomom, és ott van, igen, de alá is fogom írni. Most vagy úgy írom alá, hogy itt fölötte, mint hogyha ilyen kínai betűim lennének, vagy japán, és azt fogom ráírni, nézd, direkt úgy csinálom meg a GM-et, hogy ilyen kicsit ilyen szögletesre, mint hogyha ilyen japán vagy kínai írás lenne. GM, Móni vagyok, Mónika. Így, ide fölé meg rakok ilyen szívecskét, tényleg, mint hogyha ilyen kínai írás lenne, meg ilyen pöttyöket, meg ide is rakok egy ilyet. Na milyen? Jó lett, ugye? Jó munkát neked is hozzá!